Sziasztok, Fazekas Petra vagyok, 31 éves, a kislányommal és a férjemmel lakunk Éberauban, a szombathelyi határ mellett, és ez a bizonyságtételem arra, hogy hogyan találkoztam Istennel. Did you always believe in God? Mindig hittem-e Istenben? Nem, egyáltalán nem. Az én családom nem hívő, sosem beszéltünk Istenről. Az iskolában volt nyilván hittan, ott hallottam ezt-azt Istenről, illetve Jézusról, tudtam magát a sztorit, a mesét, mindenki ahogy hívja, viszont a férjem kezdett el igazából így utána járni az igazságnak. Valószínűleg, ha rajtam múlik, akkor én még mindig nem találkoztam volna Istennel. Az egész onnan kezdődött, hogy a férjem nagyon szereti megtudni az igazságot mindenről. És a spiritualitásunk volt a következő témakör, ami úgy érdekelte, hiszen van már egy kislányunk, és hogy ő is biztonságban legyen, mivel abban hittünk, hogy a spirituális világban vannak jók, rosszak, és szerettük volna biztonságban tudni őt, illetve a családunkat. És mivel tervezünk, ahogy látjátok, még babákat, hogy ők is biztonságban legyenek. És én nem mondom, hogy én nem buddhistaként nőttem fel, viszont az én anyukám, illetve olyan befolyásokat kaptam, ami inkább Ázsiából jött, a buddhizmus, az asztrológia, és ez volt számomra inkább az ismeretes, nem Isten. Tudtam létezéséről, viszont nem fogadtam el őt, hogy ő a teremtő, és hogy ő valóban létezik, és nem csak egy mese, egy könyv, amit valaki kitalált. Vissza ehhez a témához, hogy a férjem kezdett el Isten után kutatni. Nem feltétlenül Isten után, hanem elkezdett olyan, hát most nehezen tudom elmondani magyarul, mert mi mindig angolul beszélgetünk egymással, és sok kifejezés nem jut eszembe magyarul, viszont olyan emberekről nézett interjút, akik visszajöttek a halálból. És különféle országokból voltak ezek az interjúk, voltak ateisták közt, volt köztük ateista, muszlim, tehát hogy igazából tényleg mindenféle fajta nemzetiségű ember nyilatkozott erről, hogy mégis mit látott, mit élt át a halál közeli élményében, és ez így szöget ütött a férjem fejébe, hogy lehet az, hogy mindenki igazából majdnem, hogy teljesen ugyanarról beszél, hogy ott valami igazságnak kell lennie. És én ebben a pillanatban én teljesen az asztrológiába voltam így belefeledkezve. Pár nappal előtte volt is egy beszélgetésem egy asztrológussal, aki megcsinálta nekem az éves horoszkópomat, azt hiszem. A pudzsáimat is megkaptam, hogy mit kell csinálnom, hogy valami megtörténjen, illetve hogy valami ne történjen meg. És így jól éreztem magam, hiszen úgy gondoltam, hogy én vagyok az Úr, én tudom befolyásolni az életem leforgását, hogyha azokat a pudzsákat megcsinálom, akkor minden rendben lesz. És rá pár napra, tehát eközben a férjem már hallgatta ezeket az interjúkat az emberektől, akik visszajöttek a halálból, és pár napra rá, amikor nekem volt ez a beszélgetésem az asztrológussal, rá pár napra kijön ilyen rémült fejjel, én azt hittem, én nem tudtam, hogy mi történt, tényleg tök megijedtem, és leültetett, és hogy beszélnünk kell. Hát mondom, biztos valaki meghalt a családban. Most kapta Argentinából az üzenetet, hiszen ott ugye van időeltolódás, hogy valaki meghalt. Nem tudtam mást elképzelni, tényleg nem. És hallgatott egy beszélgetést egy lánnyal, aki annó nagyon bele volt feledkezve az asztrológiába. Hitt ugyan Istenbe, viszont asztrológiában is. És nagyon sokat foglalkozott vele, bele is volt mélyedve, és ő mesélt arról, hogy igazából ez mennyire nem a jó út, ez szerintem egy szép kifejezés,
és ugye a Brian meg tudta, hogy én pár nappal ezelőtt én asztrológussal beszéltem, és a pudzsák, meg minden is, hogy ez milyen szellemi dolgokat tud a családba behozni, és ezt mondta el nekem, hogy szerinte ő hogy látja ezt az asztrológiát, és hogy jó lenne, hogyha én ezektől a pudzsáktól, meg mindentől én megszabadulnék, hiszen volt az otthonunkban is, volt már olyan pudzsa, amit már megcsináltam, és tárgyak voltak. Tehát volt, ami nem, de legtöbb az tárgy volt, ami még itt volt az otthonunkban, és én teljesen hülyének néztem, tehát hogy mondom miről beszélsz, nekem Isten nem volt opció abban a pillanatban. Would you explain a bit more about these pujas so people can understand what you mean, and also just describe a little bit what kind of what it is and what you were told, and that they were secret, like tell a bit more about Igen, ha valaki nem tudja, hogy mi az a puja, illetve még nem volt semmiféle kapcsolat az asztrológiával, a pudzsák azok, tehát úgy néz ki egy ilyen session, hogy én például felhívtam az indiai emberkét, aki ott ült Indiába, és Skype-on vagy Messengeren, nem emlékszem, már ott beszélgettünk. Tudnia kell a nevemet, mikor születtem, és hány órakor. És akkor ő nekem elmondja pontosan, hogy mik történtek velem, illetve mivel már volt előtte egy ilyen konzultációnk, ő már úgy benn voltam már a komputerben, ő tudott rólam már ezt és azt. És hogy erre az évre mi várható, és a pudzsákkal igazából ki lehet váltani a rossz dolgokat, hogy valami ne történjen meg velem, olyat kellett volna csinálnom, hogy ne hordjak se feketét, se kéket, hogy megvalósuljon az, amit ő mondott. Most abban nem szeretnék belemenni, hogy mi volt az, amiért kellett volna pudzsát csinálnom, vagy például amit már megcsináltam, akkor még Budapesten éltem, hogy bizonyos időben kellett egy folyóból egy üvegbe raknom vizet, és abba egy fém valami ezüstöt rakni. És az otthon kellett, hogy nálam legyen. Vagy fekete üveggolyót kellett vásárolnom, és azt mondta, hogy ezt mindig vigyem magammal, ha utazom. Ezekre is elmondta, hogy miért kell ezeket csinálnom, viszont van olyan pudzsa, amire nem mondja el, hogy miért kell csinálni, csak hogy csináljam meg. És azt hiszem ennyi, ez a lényege a pudzsáknak, illetve azért is csinálhatsz, hogy pudzsát, hogy valami teljesüljön, hogy az hozzásegít ahhoz, hogy teljesüljön. Illetve a gyerekeidért is csinálhatsz pudzsát, de akkor nekem még azt mondta, hogy mivel az Emily még pici, hogy még nem kell semmit csinálnom. Na, 100 szó, 1000, hogy mondják? 100 szó, egy szó, mint 100. Ez az éjszaka így tellett, biztos már elmúlt éjfél, és Brian kijött, ezt elmondta nekem, már megcsináltam a pudzsákat, ugye tök hülyének éreztem magam, hogy az, amiben egész életemben úgymond hittem, hogy az most, ezt megkérdőjelezte ő ezzel a kijelentéssel, ugye, amit hallott, és tök rosszul reagáltam. Tehát teljesen személyesnek vettem az egészet, megsértődtem, hogy ő hogy mer nekem ilyet mondani, mert én tényleg meg voltam győződve arról, hogy én jó úton járok, és hogy én tudom kontrollálni az életemet, és ez helyén való, és ez jó így, és nekem ne akarja senki megmondani, hogy ezt nem így kell csinálni. But since it was about Emily. Igen, és de mivel Emily is már a családunk része volt, ezért szerintem ő miatta kezdtem el ezen gondolkodni, hogy húha, lehet, hogy itt van valami, illetve nem szerettem volna, hogy ő bármiféle negatív behatással legyen ez az ő életére, vagy veszéllyel, vagy bármi, hiszen nem tudom pontosan, hogy ez hogy működik a szellemi világ, viszont nyilván, ha valakinek van egy gyereke, a legjobbat kívánja neki, és nem szeretne semmelyik szülő az okozója lenni annak, hogy valami történjen a gyerekével. Ezért így gondolkodtam, jó, először, ahogy mondtam, rosszul reagáltam, akkor a Brian be is ment a szobába, én kint maradtam, és elkezdtem ezen gondolkodni, és ami nekem
nyilván fontos volt, hogy a férjem ilyet mond, és hogy átgondoljam, ami az ő álláspontja, hiszen együtt neveljük az Emilit, és fontos, hogy ne csak az legyen, amit én gondolok. Másrészt meg, mivel tudtam, hogy van Isten, csak nem ismertem őt el atyámként, vagy vezetőmként, illetve hogy ő van igazán, az ő kezében van a kontroll, de hogy arra gondoltam, hogy Isten soha nem kérne semmit se cserébe azért, hogy segítsen nekem. És ez volt az a gondolatom, ami végül ahhoz vezetett, hogy kidobtam már aznap este a pudzsáimat, amik itt voltak itthon. Kiöntöttem a vizet, eldobtam azt az ezüst tárgyat, ami benne volt, kidobtam az üveggolyómat, és nem csináltam meg. Visszavittem a fekete-kék ruháimat. Ja, azt hozzá kell tenni, hogy már aznap mondtam a Briannek, amikor volt ez a sessionom az indiai férfival, hogy el kell mennünk ruhát vásárolni, mert bakker, hát a kedvenc színem a kék volt, majdnem, hogy mindenem kék volt, és hogy kell nekem ruha, és elraktam, nem dobtam ki nyilván, de elraktam a fekete-kék ruháimat, már aznap este visszahoztam, és akkor kezdtünk el így a Brian-nel erről igazán beszélgetni, másnap már nyitottabb voltam ezzel a témával kapcsolatban, és nem emlékszem, hogy az esti beszélgetés után, és hogy elmentünk a templomba, hogy az mennyi idő telt el, most nem tudom, egy hét, egy nap, fogalmam sincs, de egyik este beszélgetünk, hogy mi lenne, ha elmennénk templomba, és mi majdnem, hogy egy évvel ezelőtt, egy kicsit kevesebb, mint egy évvel ezelőtt találkoztunk az Erikával, akivel még mindig egy templomba járunk, a Szombathelyi Baptista gyülekezetbe, és ő vele találkoztunk a szombathelyi karneválon, augusztus végén. Egy ismerősünknek volt kiállítása, a Liliánnak, és igazából ott szólt hozzánk az Erika, megszólított minket, mint fiatal pár, gondolta, hogy illenénk a közösségbe, hiszen ott is nagyon sok fiatal szülőpár van a gyülekezetben, és meghívott minket, hogy egyszer menjünk el. Na ez volt augusztusban, most nem tudom melyik évben, mert már az Emil megszületett, mindegy, a következő évre rá, júniusban vagy júliusban el is mentünk, tehát hogy majdnem egy év kellett ahhoz, hogy elmenjünk, de az is csak úgy jött. Tehát, hogy a Brian mondta, hogy menjünk, mondom, menjünk, és hihetetlen volt, mert pont aznap mentünk el a templomba, amikor ott voltak az amerikai testvérek is, és ez annyira egy hihetetlen nap volt. Én teljes mértékben úgy mentem oda, hogy semmi elvárásom nem volt, nem gondoltam volna, hogy bármilyen behatással lesz rám, hogy hatással lesz rám. Elmegyünk, megnézzük, beszéltünk arról, hogy megnézzük, hogy igazából miről is szól, mert nekem is voltak rossz tapasztalataim gyülekezetekkel, templommal, maga a hit, nem a hit volt a központban, hanem maga religion. Hát ez most nem jut eszembe magyarul. A hit. Religion. Katolikus, evangélikus. Igen, tehát hogy maga, tehát nem, most nem jut eszembe, teljesen mindegy. Tehát, hogy nem Jézus volt a központban, nem Isten volt a központban, hanem mindenféle hagyományok, stb. Amit belesújkolnak a gyerekekbe a hittanórákon. És elmentünk, rengeteg ember volt, nagyon sokan voltak, ott voltak az amerikai testvérek is, és elkezdtünk énekelni, nyilván olyan szám jött, ami nagyon betalált nekem, hiszen ez másik téma, de anyukámmal éppen volt egy ilyen hullámvölgyem, amit egyszerűen én Petraként már nem tudtam megoldani, nem tudtam szeretettel megoldani, és akkor jött egy szám, amit énekeltünk, és akkor ott eltört a mécses, én úgy bőgtem, tehát hogy tényleg anyukámra emlékeztetett az a szám,
és ott valami történt, ott, ugye most is sírni fogok, de az nem is csak anyukámnál is valamit feloldott az a momentum, viszont akkor így Isten rám rakta a kezét, hogy szia, végre megjöttél, és hogy tényleg, és azóta, és utána meg még többet sírtam, és ez mint hogyha átszakadt volna egy gát, és végre nem éreztem magamat egyedül, mint olyan sok éven keresztül a problémáimmal. Végre lett egy apukám, aki ott van mindannyiunknak, és szeret feltétel nélkül, és ezt tényleg így elmondani videón keresztül nem lehet. Ezt meg kell tapasztalnia valakinek, hogy tényleg azt tudja mondani, hogy bakker, igazad volt, és hogy mennyivel szebb az élet, mióta Isten részese az én életemnek. És ott történt ez a hihetetlen érzés, viszont utána visszatértem a mindennapokba. Nem tértem vissza az asztrológiához, tehát hogy az már egyáltalán nem volt képbe, tehát az nem volt kérdés, hogy elismerem Istennek a létét, a jelenlétét, hogy Jézus meghalt értünk a kereszten, és hogy miatta lehetünk itt a földön, és hogy a bűneink megbocsátatnak. Viszont úgy nem éreztem magam még nyilván egy alkalom után közel Jézus, hogy éreztem volna, hogy valami kapcsolat van köztünk, és ez igenis eltartott, mondhatnám, hogy egészen mostanáig. Mindig beszélgettem Jézussal, imádkoztam, viszont nem éreztem úgy igazán a jelenlétét, és pár hete talán azóta érzem, és készen állok. Tehát, hogy amikor imádkozom, is más érzéssel imádkozom, hogy nem csak azért imádkozom, mert most az kell ahhoz, hogy nekem kapcsolatom legyen Jézussal, hanem valóban szeretnék, és azon kapom magamat, hogy vezetés közben is Jézussal beszélgetek, vagy énekelek neki, vagy mert egyszerűen a szívemből jön, és nem azért, mert kell. The unconditional love, you understand, basically. Igen, megértettem azt, hogy milyen a Jézustól, Istentől kapott feltétel nélküli szeretet. És ezt szerintem mindenki ezt keresi az élete során. Először is nyilván a szüleinktől várjuk ezt, amit nem várhatunk el, hiszen senki nem tökéletes, mindenkinek megvan a kis batyúja, amit hordoz, a traumái, a sérelmei gyerekkorából, felnőtt korából, és egyszerűen, mivel emberek vagyunk, nem tudjuk azt a szeretetet adni, mint amit Istentől kapunk. Isten segíthet abban, hogy mi jobb és feltétel nélküli szeretetet tudjunk adni másoknak. A gyerekünk is rengeteget segít ebbe, tehát hogy nekem az Emily is egy nagyon nagy segítség, nem hiába kaptuk Istentől őt. De hogy ezt még nem tudom, hogy hogyan osszam meg a családommal, bárkivel, akit ismerek. Először kezdem felépíteni az én kapcsolatomat Jézussal. De még oda nem jutottam el, hogy ezt mások felé én személy szerint hogyan tudjam úgy lekommunikálni, hogy valóban Jézus legyen benne. Hogy nem én, Petra, hanem hogy tényleg valakinek Jézus szeretete jöjjön át, és nem az én szavam. Ezen még dolgoznom kell, ezt még nem tudom, hogy hogyan. Lehet, hogy beszélgettünk róla, hogy a Biblia olvasásával jobban az ember jobban tudja, hogy milyen szituációkban mit mondjon, hiszen Isten szava benn van, és a legjobb pszichológus a Biblia, mert tényleg minden témakörbe lehet találni. Hát ezt nem úgy kell elképzelni. Mindig azt képzeltem, hogy a Biblia egy tök unalmas,
jó Jézusról szól, de hogy egy tök unalmas könyv, amit tényleg nem érdemes elolvasni, mert nem segít az élet mindennapjaiba. Viszont de, hihetetlen. Tehát, hogy szerintem nincs olyan témakör, amiben nem tudtam segíteni. Én még nem olvastam el az egész Bibliát, a Brian már meg is hallgatta hangos könyvben, és el is olvasta. Én még nem nyálasztam végig, de tudom, hogy sokat fog segíteni abban, hogy másoknak tudjak segíteni. Mert most jelenleg így magamon segítettem ebben az 1 évben, és most itt van az ideje, hogy másoknak is. How do you feel? What was keeping you away from God during all these years? Mi tartott távol Istentől? Hát az egóm, az nagyon hihetetlen nagy egóval rendelkeztem. Most már remélem kisebb, de nagyon én központú életet éltem. Nem tudom, hogy lehet-e fogni arra, hogy egyke voltam. Nem gondolom, hogy minden egyke egocentrikus. Én az voltam, nagyon ez az én. Utólag még jobban látom, ami tök ciki, tehát hogy így visszagondolva, meg hogy az én családom hogyan látott engem, szörnyű, de az egóm, az egyértelműen az, hogy nekem olyan jó érzés volt így az asztrológiával kapcsolatban, hogy tudtam, hogy én vagyok, aki ezt befolyásolhatja. Én ezt megcsinálom, akkor az én életemben minden rendben lesz, és ez úgy jól esett. Jól esett tudni. Ami nekem segített volna, ha valaki azt mondja, hogy, és beszél Istenről nekem abban az élethelyzetben, hogy Petra, nem vagy egyedül. Nekem ez volt, amikor találkoztam Istennel, nekem ez volt a legnagyobb kő, ami úgymond leesett a szívemről, hogy nem vagyok egyedül a problémáimmal, és hogy van kihez fordulnom, és valaki tényleg feltétel nélküli szeretettel szeretne nekem segíteni, mindenféle hátsó szándék nélkül, amit a világban szerintem olyan fajta szeretetet nem találunk, mint amit Istentől kapunk, és ez nekem nagyon sokat segített volna. Hiába nem hittem Istenben, viszont ha nekem ezt valaki így közelítette volna meg az isteni tanítást, akkor talán máshogy jött volna át, hogy tényleg azon elgondolkodjak, hogy nem vagyok egyedül, és hogy van, aki vigyáz rám, és egyengeti az utamat attól, mert nem látom. És valóban hiába nem hittem Istenben, az én életem, abban ott van Isten, már akkor is, amikor nem hittem benne. Úgy vigyázott rám, úgy terelgetett, olyan embereket vett ki az életemből, akiknek nem volt ott helye, akkor nagyon megszenvedtem ezeket a döntéseket, hogy Isten úgy döntött, hogy ne legyenek az életem részei, viszont nagyon hálás vagyok, mert különben nem lennék most itt. Nem ülne itt a Brian, nem lenne közös kislányunk, nem várnánk a kisbabánkat. Tehát, hogy ez, illetve, hogy ne várjam feltétlenül az én szüleimtől, hogy tökéletesek legyenek, és én nagyon vártam tőlük ezt a feltétel nélküli szeretetet, mint minden gyerek. És amikor nem kapod meg, de nem azért, mert rossz szülők, hát ők is a legjobbat tették, amit tudtak, és a legtöbb szeretetet adták, amit tudtak, viszont amikor csalódsz esetleg valamiben, valakiben, akkor az olyan nyomot hagy, főleg, hogyha a szüleidről van szó. És amióta nem támasztok, megpróbálok nem támasztani ilyen elvárásokat, nem 100%-ban sikerül, mert még mindig vannak elvárásaim a szüleimmel kapcsolatban, viszont amióta nem tőlük várom ezt a 100%-os feltétel nélküli szeretetet, segítséget, azóta sokkal könnyebben tudom kezelni esetleg a súrlódásokat. Tehát, hogy összefoglalva, azt mondanám magamnak, hogy nem vagy egyedül, és hogy
hogy bízzak. Bízzak, mert nem vagyok egyedül a problémáimmal. Nem, szerintem ez az egy, hogy nem vagyok egyedül. Nekem ez volt egy ilyen nagy fájó pontom, hogy mindig úgy éreztem, hogy egyedül vagyok a problémáimmal, és nekem kell megoldanom. And how would you describe, to end the testimony, how would you describe your relationship with God today? Milyen a kapcsolatom? And how it influences or affects your life? Milyen a kapcsolatom Istennel? Hát hullámzó még, tehát vannak olyan napok, amikor nagyon közel érzem magamhoz, és úgy tényleg úgy érzem, hogy itt van, és nagy nyugalmat érzek, és szeretetet, és azok csodálatos napok, legszívesebben így megfagyasztanám azokat a napokat, hogy az összes napom olyan legyen. Legnagyobb hatással úgy van rám, hogy kiegyensúlyozottabb lettem, mint amilyen voltam, mielőtt megtaláltam, vagy találkoztam volna Istennel. Több békét érzek, azáltal is, hogy tudom, hogy nem vagyok egyedül, és hogy bármikor beszélhetek vele, illetve segítséget kérhetek tőle. Nagyon sokat segített, hogy jobb anyuka és pár legyek, hogy az egómat egy nagy lépéssel hátraszorítsa. Ilyen nyugtató, tehát egy ilyen megnyugvást adott nekem ő. Még nem tudom szerintem jól szavakba önteni, pedig sokat tudok beszélni, de ezt most én, ezt még egy szavakban nem tudom önteni, mire ez egy érzés még a szívemen, ezt érzem, hogy mit is ad ő nekem. Viszont mindig segít, és nagyon gyorsan, tehát hogy én nagyon hálás vagyok, mert hogyha én tényleg segítséget kérek tőle, akkor érzem, hogy ott van és segít. A mindennapjaim nyugodtabbak lettek, kiegyensúlyozottabb vagyok, több szeretet van bennem mások iránt, és dolgozik rajtam nagyon, hogy ne önközpontú életet éljek, és hogy tudjak többet adni másoknak. Ja, hogy szeretnék-e még valamit hozzáfűzni. Én mindenkinek ajánlanám, vagy hogy adjon egy esélyt Istennek, hogy az életébe lépjen, mert ő vár, ő nagyon vár, ő tényleg türelmesen vár, hiszen ő nem siet sehova, de hogyha tényleg úgy érzed, hogy a szíved nyitva áll egy picit is Isten felé, és nem taszítod őt el, akkor adj neki egy esélyt, mert ha adsz neki esélyt, akkor ő be fog lépni az életedbe is, és meg fogod tapasztalni azokat a csodálatos dolgokat, amiket mi is nap mint nap megtapasztalunk, és még meg fogunk tapasztalni, hiszen ő mindig velünk van, és dolgozik rajtunk, és a legjobbat szeretné nekünk, hogy adjatok esélyt Istennek, hogy az életetekbe lépjen. Én ezt mondanám mindenkinek. Ennyi. Okay. Thank you for sharing. Egy dolgot elfelejtettem mondani azzal az éjszakával kapcsolatban, amikor a Brian megosztotta velem ezt az asztrológiai pudzsás dolgot, hogy ugye azt említettem, hogy azt éreztem, hogy Isten nem kérne cserébe semmit azért, hogy segítsen, illetve ami még így szöget ütött a fejembe, hogy ha nem csinálom meg a pudzsákat, akkor mi történik? És félelem fogott el, hogy ha nem csinálom meg, akkor valami rossz fog történni. És arra is és ez is, hogy a félelem nem Istentől jön, és ha félek, az már ott valami nem frankó, ott nem kóser. Tehát, hogy a félelem az nem szabadna, hogy közrejátszon. És igazából ezt szerettem volna még, mert szerintem ez nagyon fontos, hogyha valamivel kapcsolatban
félelmet érzünk, akkor tudjuk, hogy az nem Istentől jön, ő nem akarna minket megijeszteni. Tanít, tanításokat kapunk tőle, viszont félelmet nem ültet a szívünkbe. Az a szó, ami nem jutott eszembe, a vallás volt. Amit mondtam a videóban, hogy religion, az magyarul vallást jelent.